Cél a bajba jutottak megsegítése, áldozatvédelmi központot hoznak létre Békéscsabán. Viharsarki vigadalom, teltház előtt mutatkozhattak be a néptáncos produkciók. Teremlabdarúgó bajnokság, a Nádas FC húzta be a téli kupát. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. Áldozatsegítő központot hoznak létre Békéscsabán, jelentette be hétfőn Varga Judit igazságügyi miniszter. Hazánkban jelenleg 10 áldozatsegítő központ és 2 áldozatsegítő pont működik, így a Békési megyeszékhelyen a 13. intézmény nyílik. A hétfői sajtótájékoztatón a térség országgyűlési képviselője, Herceg Tamás kiemelte, a kormány határozott szándéka, hogy 2025-ig minden megyeszékhelyen létrejöjjön egy áldozatsegítő központ. A konkrét cselekvés mellett, mint egy zászlós hajója kell, hogy legyenek, mint egy iránytű részben, egy olyan koordinációs szerep ellátását várják el az áldozatvédelmi központtól, amely összefogja részben az állami, részben az intézményi, önkormányzati és civil szervezeti segítő szándékot. Az igazságügyi miniszter hangsúlyozta, a kormány nagy léptékkel halad az áldozatsegítő központok létrehozásában, hiszen a Békéscsabai már a 13. lesz az országban. Varga Judit elmondta, az országban működő irodák a tavalyi esztendőben összesen 17 ezer embernek nyújtottak segítséget. Láthatjuk, hogy az elmúlt 12 évben 70%-kal csökkent Magyarországon a elkövetett bűncselekmények száma, egy hihetetlen közbiztonság javulásban vagyunk benne, de az azt jelenti, hogy egy csökkenő bűnügyi statisztika mellett egy egyre növekvő áldozat elérési hatékonyságot szeretnénk produkálni, amivel el tudjuk mondani, hogy nincs segítség nélkül maradt bajba jutott magyar ember. Az országos áldozatsegítő központokban 0-24 órás a segítségnyújtás, amely a 0680-225-225-ös telefonszámon elérhető. A Békéscsabai helyszínt még nem jelölték ki. Hétfőn tartott fórumot Németh Szilárd, a Honvédelmi Minisztérium parlamenti államtitkára Vésztőn. A Fidesz politikusa kiemelte, az április 3-ai országgyűlési választáson az elmúlt 12 év eredményeit kell megvédeni. Németh Szilárd többek között felsorolta a rezsicsökkentést, a 13. havi nyugdíjat, a családtámogatásokat, az ingyenes tankönyveket és az 1 millió újonnan teremtett munkahelyet, mint sikeres intézkedéseket. Az államtitkár beszédében kritizálta a korábbi baloldali kormányzást. Hozzátette, amíg a magyar gazdaságot 2009-ben 6,9%-os csökkenés, addig a pandémia ellenére 2021-ben 7,1%-os növekedés jellemezte. Németh Szilárd emlékeztetett, a munkanélküliség 11% feletti volt, csak 3,6 millióan dolgoztak, a mostani kormány pedig azóta 1 millió munkahelyet teremtett. Befejeződött az építők útja fejlesztése Békéscsabán. A terület és településfejlesztési operatív programban 770 millió forintból végrehajtott beruházás a lencsési lakótelepet és a kétegyházi utat köti össze. Másfél év munka után néhány hete megindulhatott a forgalom a békéscsabai építők útján. Az autósok és a kerékpárosok is immár teljes körűen használhatják az elkészült új utat. A békéscsabai önkormányzat hétfőn tartotta a polgármesteri hivatal dísztermében a projekt záró rendezvényét. Az eseményen a békéscsabai városfejlesztési nonprofit Kft. Ügyvezetője ismertette, hogy a teljes egészében Európai Uniós finanszírozású projekt három nagy műszaki egységből tevődött össze. A kétegyházi és a Csányi utca összekötése, a Csányi utca kiszélesítése, illetve az Ilosvai utca útburkolat felújítása, valamint a Dózsa-György és a Korvin utca útburkolat korszerűsítése. Itt az első szakasz egy 380 méter körüli szakasz, ami útkorszerűsítéssel járt a projekt keretében, illetve több mint 550 méteren pedig új út is épült egészen a Csányi utcáig. Meg kellett oldanunk természetesen a teljes szakasznak a közvilágítását, a közvilágítás teljes körűen kiépítésre került, illetve az első szakaszon átépítésre került, és az útépítés pedig lehetővé tette azt, hogy különböző kerékpárforgalmi létesítményeket is kiépítsünk a projekt keretében.
Békéscsaba polgármestere a rendezvényen arról beszélt, hogy a mobilitás fejlesztése kulcskérdéssé vált a településen, hiszen évről évre nő a gépjárművek száma, viszont emellett továbbra is fontos a város levegő minőségének fenntartása, ehhez pedig elengedhetetlenek az útfejlesztések is. Az építők útja egy nagyon fontos beruházásként megvalósult, és ez egy igazi zöld beruházás, én annak tekintem, hiszen A-ból B-be úgy tudnak eljutni autók százai, hogy jóval rövidebb idő alatt kevesebb káros anyag kibocsátással teszik ezt meg. A kivitelezők határidőre végezték el a munkájukat, fejezték be a beruházást, ennek külön örülök. Az eseményen részt vett a térség országgyűlési képviselője is. Herceg Tamás hangsúlyozta, hogy Békéscsaba útjai a megnövekedett autóforgalom miatt túlterheltek, ezért új útvonalakat kell létrehozni azért, hogy gyorsabb és hatékonyabb legyen a városban való közlekedés. Persze itt nem csak útépítésről van szó, hanem kerékpárforgalmi létesítményről, meglévő útnak a szélesítéséről, közvilágítás fejlesztésről, csapadékvíz elvezetésről, tehát ez egy ilyen komplex, elsősorban közlekedési, de mégis azt mondhatjuk, hogy egy ilyen komplex infrastruktúrális fejlesztés. Az építők útja teljes hosszában a Csányi utcától a Lencsési úti csomópontig a Modern Városok programban kormányzati forrásból épül majd meg 2023 év végéig. A Csabai Mérleg, vagy ahogyan sokan ismerik, a Sárga Újság ezentúl több helyre is eljut Békéscsabán. A megyeszékhely külterületén élők jelzései alapján nagy igény van a legfontosabb városi információkat tartalmazó két heti lapra, amely ezentúl minden alkalommal megérkezik a kenderföldekre. Évek óta fennálló probléma volt, hogy a Csabai Mérleg nem jutott el rendszeresen a város külterületére. Ádám Pál, a Hajrá Békés Csaba Egyesület önkormányzati képviselője ezt orvosolva postaládákat helyezett ki a kenderföldeken, ahol helyet kaphatnak a Békés Csabai Médiacentrum nyomtatott termékei. Példamutató kezdeményezés lehet. Ugye ő két ilyen tároló helyet alakított ki, ahova be tudjuk helyezni ezentúl a Csabai Mérleget, és így legalább a kenderföldekre eljut most már az újság, és törekszünk arra, hogy ez a többi külterületen is így legyen. Fel fogjuk keresni a képviselőket, és el fogjuk nekik mondani, hogy itt van egy olyan példa, ami követendő, és hogy oldjuk meg ezt közösen, ezt a problémát. Az önkormányzati képviselő ugyan Jaminában él, de szívügyének tekinti, hogy ne csak ez a városrész fejlődjön. Fontos számára, hogy a megyeszékhely külterületén lakók ne maradjanak le a városi hírekről. A megválasztásom után az első nagy kérdés az volt, hogy eljut-e ide majd a városi információ. Ígéretet tettem az itt lévőknek, hogy mindenféleképpen eljuttatom hozzájuk a Csabai Mérleget. Nagy nehezen sikerült elérni azt, hogy területfoglalási engedélyt kaptunk ezekre, és sikerült egy olyan postaládát megvalósítani, ami nem mondom, hogy vandál biztos, de időjárás álló, és mindenki ki tudja venni saját magának az újságot belőle. A képviselő minden hónap első hétfőjén fogadónapot tart a Jaminai Közösségi Házban, ahol várja a lakosság felvetéseit, igényeit. Vasárnap este immár 10. alkalommal rendezték meg a Viharsarki Vigadalom címet viselő folklórfesztivált. A nagy hagyományokkal rendelkező néptáncos farsangként is jellemezhető eseménynek a Csaba Gyöngye Kulturális Központ hangversenyterme biztosított helyszínt. A Viharsarki Vigadalmat több mint egy évtizeddel ezelőtt Kurtuc Borbála, a Tabán Egyesület alapítója álmodta meg. A vasárnap esti műsor első részében a Tabán Táncegyüttes és az Aradi Kamara Színház közös produkcióját, a 497 című táncszínházi performance előadását láthatták a nézők. Míg a második részben a meghívott együttesek mutatták be legsikeresebb koreográfiáikat. Komlóról, Pécs mellől érkezett a Pöndőnyét Táncegyüttes, Békésről a Belencéres Táncegyüttes, a Kisharang Táncegyüttes Orosházáról, és a házigazda Tabán Táncegyüttes közvetlen utánpótlás csoportja az Ifjú Tabán Táncegyüttes kísér, a Talléros Együttes. A Tabán Táncegyüttes arts poétikája és küldetése az,
hogy magas minőségű nívós kulturális eseményekkel szórakoztassák a Békés-Csabai, Békés megyei közönséget és az ideérkező érdeklődőket. Mi is úgy készülünk, hogy egy fantasztikus produkciót vigyünk a színpadra, ami teli van lendülettel, dinamikával és olyan elemekkel, amik úgy gondolom, hogy megdobogtatják majd mindenkinek a szívét. Ha valaki esetleg kedvet kapott ahhoz, hogy néptáncot tanuljon, akkor korosztályi megosztásban az apró tabán, a kis tabán, a tabánka, az ifjú tabán, a tabán, vagy az éltes tabán csoportba jelentkezhet. A foglalkozások főként az Orosházi út 32 szám alatt a Tégla Népművészeti Alkotóház és Közösségi Tér termeiben zajlanak. A farsang január 6-ától, vagyis Vízkereszt napjától kezdődik, és hamvazó szerdához, illetve húsvéthoz igazodik. Ám nem csak ebben az időszakban számít az asztal királynőjének a csöröge és a szalagos fánk. A következő percekben a jellegzetes magyar édességek elkészítését mutatjuk be, de utána jártunk annak is, hogy mely finomságok számítanak még népszerűnek ebben az időszakban. A 20. századig az emberek főként farsangkor házasodtak. A lakodalmak és az időjárás miatt alakultak ki a zsírosabb, zöldségszegény ételeink. A gasztronómiai palettához pedig az édes tésztafélék is hozzátartoznak. Prohászka Béla mesterszakács hangsúlyozta, farsangkor a kelt vagy a gyúrt tésztákból készült finomságok kerülnek előtérbe. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Békés megyei igazgatóságának konyhájában korábban egy csőrögefánkot készítettünk el közösen. A mindenki által kedvelt ízes tészta 5 tojássárgájából, egy pici rumból, cukorból, teavajból és lisztből áll, amit alaposan el kell morzsolni, majd cipókká kell formálni. Az adott cipót lapvékonyságúra nyújtjuk, majd megtekerve a forró olajba tesszük és pár percig sütjük. Farsangi fánk az elengedhetetlen ennek az időszaknak. Különböző, tehát lekvárokkal, a tradicionálisan a varasz lekvárral, vagy például egy kis csipkebogyó lekvárral, vagy például akár egy csokival, tehát áthúzva. Hát a csörögefánk a számomra a porcukor, a vaníliás porcukorral, tehát meghintve, ahhoz is természetesen, tehát hozzátenni azokat a finom kis lekvárokat. A mesterszakáccsal ebben az évben a hagyományos szalagos fánkot készítettük el, amely a már elhangzott alapanyagokból áll össze. A keresztést követően a tésztát két fele osztottuk. A fánkok közepét benyomkodtuk, majd kis adagokban lyukas oldalukkal lefelé sütni kezdtük, lefettük. Ha megsült az egyik felük, megforgattuk, másik oldalukat tovább sütöttük. Így lett szalagos a fánk. Lecsöpögtettük, tálaláskor sárga barack lekvárral, porcukorral meghintve kínáltuk. Én először is azt mondanám, hogy egy farsangi fánk, azért, mert ugye ez farsanghoz köthető, főleg farsangi idejében, tehát amikor különböző rendezvények voltak, farsangi felvonulások, akkor a résztvevők is fogyasztották, meg természetesen tehát maga a vendégek. Hogy miért is lehet ez szalagos? A sütési technológia az nagyon fontos, hogy első résznél, tehát akkor mindig fedő alatt kell sütni. Tehát akkor keletkezik ugye egy vízpára, amikor megfordítjuk, akkor már nem fedővel fogjuk sütni, és akkor így lényegében egy szép kis szallag keletkezik rajta. Emellett népszerűnek számítanak a fánkok családjához tartozó édességek is. Az egyik helyi cukrászdában 2 ilyen fánk. A képviselő és az eklerfánk elkészítésének jártunk utána. Ezeket az égetett tésztából készített, sült puffancsokat ketté vágják. Tetejüket is karamellel, csokimázzal és mandulával ízesítik. Majd forró, főzött krémmel töltik meg. Az utolsó lépés a krémre kerülő tejszínhab. Történeti hátteret igazából legendák vannak, de az igazság szerintem az, hogy ez egy francia eredetű sütemény, ami alapvetőleg angol krémmel van töltve, illetve tejszínhabbal van még díszítve. Mit tudhatunk egyébként arról, hogy hogyan csatlakozik a fánk családhoz ez a két típusú fánk? Igazából ez jó kérdés. Én arra tudok gondolni, hogy mind a kettő egy alaptészta, amit tölteni lehet. Tehát mind a két a szalagos fánk is, egy akár önmagában is fogyasztható, az porcukorral. Ez viszont annyira önmagában nem fogyasztható, ezt mindenféleképpen tölteni kell. De mind a kettő kerek és egy tésztafajta. A mestercukrász hangsúlyozta, hogy a két fánkra egész évben nagy az igény.
Kézműves vásárt tartottak szombaton a Munkácsy Mihály Múzeumban. Az esemény a Mézes Gondolatok című kiállításhoz kapcsolódik, melyet április 24-éig tekinthetnek meg a múzeumba látogatók. Ezt használták ahhoz, hogy a mézet kinyerjék a lépekből. Váncsak Lára, a Munkácsy Mihály Múzeum természettudományos muzeológusa éppen a kisméretű házi pergetőt mutatja be. Többek között ez is látható a Mézes Gondolatok című tárlaton. A szombati napon a kiállítás mellé egy kísérő rendezvényt szerveztek, ahol mézes kalács díszítésre is lehetőség nyílt. A Mézes Gondolatok című kiállításhoz kapcsolódó mézes vásár programon vehetnek részt most a látogatók a mai nap során, ahol méhészeti termékeket lehet vásárolni, a méhész szakemberekkel lehet beszélgetni, különböző kérdésekre választ lehet kapni, hogyha valakit érdekel a méhészet részleteiben, illetve a gyerekeknek pedig különböző foglalkozásokat tartunk, mézes kalácsot lehet díszíteni, illetve víazgyertyát készíteni. A program részeként egy kvíz kitöltésére is lehetőség volt, melyet a kiállítást végignézők gond nélkül ki tudtak tölteni. Samu Panna elmondta, hogy kimondottan a tárlat miatt érkeztek a múzeumba. Gyuláról érkeztünk osztálytársammal és az anyukájával. Főleg a méz kiállításra jöttünk és a mézes kalács díszítésre. A bejáratnál különböző mézfajtákat kóstolhattak az érdeklődők, a múzeum földszinti termében pedig méhviaszból készíthettek gyertyákat. A Mézes Gondolatok című tárlat április 24-éig tekinthető meg a múzeumban, melynek a következő kísérő programja április 9-én szombaton lesz. Akkor mézes kalács vásárra és készítésre várják az érdeklődőket. A Nádas FC határozott játékkal 2-0 arányban nyert a Csabai Boldogok ellen vasárnap este a téli kupa döntőjében. A Békés Csabai Városi Teremlabdarúgó Bajnokság mérkőzései izgalmas fináléval értek véget, bár a kupa győztes nem hagyott kétséget afelől, hogy melyik csapat érdemli meg a vándorserleget. Összesen 20 csapat nevezett be a 2022-es téli kupára, és a résztvevők közül majd mindegyik játszik a bajnokságban is. 4-5-ös csoportot alakítottak ki, a körmérkőzések után alakult ki a legjobb 16 mezőnye. A 4-es döntő alapvetően papírforma szerinti szereplőkkel zajlott, bár az, hogy a címvédő Gyöngypresszó ezúttal a harmadik helyért játszott, talán meglepetésnek számított. A Városi Szövetség elnöke kiemelte, sportszerű küzdelmek zajlottak. Ezt még a Tóth Pali bácsi indította el, ezelőtt 30-35 évvel, azóta folyamatosan van. Egy szezont hagytunk ki a pandémia miatt, volt, amikor kevesebb, volt, amikor több csapat van, most általában ez a 20 csapat, ez megvan. Békés Csabán 1983 óta rendeznek városi teremlabdarúgó bajnokságot, a Nádas FC pedig negyed évszázada vesz részt a küzdelmekben. Nagyszerű volt a bajnokság, úgy érzem másoknak a mondása alapján, és én is úgy látom most együtt a csapat. Az, hogy nem lett a csoport első, az egy része, és jó csapatok vannak benne, gyakorlatilag így sikerült, nem kell bánkodni, lesz ez jobb is. A Csabai Boldogok hiába tettek meg mindent a fináléban. A sárga mezes Nádas játékával szemben nem volt ellenszer. Kapusuk kiugró teljesítmény nyújtva óvta meg a csapatát a nagyobb arányú vereségtől. A döntőbe rögös út vezetett, a Nádas éppen a Gyöngypresszó győzte le. Gedó Lóránt, a győztes csapat vezetője kiemelte, az a mérkőzés nehezebb volt, mint a végső összecsapás. Sikerült hamar előnyt szereznünk, ez azért rátett a bélyegét a mérkőzésre. Ez volt megbeszélve, igyekeztünk fegyelmezetten játszani a védekezésre, ne kapjunk gólt, és egy 1-0-ás vezetés csak utána megdupláztuk, és sikerült elérnünk, amit szerettünk volna. A döntő legjobb játékosának a Nádas FC-ből Benyó Norbertet választották. Nem véletlenül, hiszen az egész sorozatban is kiemelkedően teljesített. 11 góllal ő lett a 2022-es téli kupa gólkirálya. Híradónkat látták. További híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!